Azt már elmondtam talán, hogy a ketogén diéta alapjain kezdtem el egy saját diétát kialakítani. Azt is elmondtam, hogy a diéta, tehát a diéta, tehát az nem abban a szónak abban az értelmében, hogy van egy eleje és van egy vége, hanem gyakorlatilag ez teljes komplett életmódváltásnak, nem jól mondom, nem komplett életmódváltásnak, hanem élethosszig tartó életmódváltásról van itt szó. Nem komplett, mert nem kezdtem el ki tudja sportolni, meg mit tudom, semmi ilyesmiről szó nincsen. Ez kifejezetten táplálkozás az, amin változtattam. Úgyhogy így kell rá tekinteni. Nem látom annak értelmét, ezt is elmondtam már előző videókban, hogy legyen egy eleje, meg legyen egy vége, és akkor kezd egy csokkom, és akkor vége van az egésznek, akkor meg szépen X idő múlva az egész történetet kezdhetnéd előről, csak ez egyfajta sikertelenség nyilvánvalóan, egyfajta sikertelenségként éli meg az ember, és nyilvánvalóan, hogy akkor már úgy nincs akkora kedve elkezdeni, meg most megint, meg jaj, meg most visszajött, meg most dupla jött vissza a kilók számát tekintve, illetve ugye nyilván a tömeget tekintve, úgyhogy azt nem, abban semmit nem látok, semmi jót nem látok. Én azt gondolom, hogy akkor, ha már változtatunk, akkor az már így tartson ki életünk végéig, vagy legalábbis magamra nézve én ezt gondolom, ennek az egy dolognak látom értelmét. Úgyhogy én ezt szerint csinálom ezt a történetet. Azt lehet csinálni, hiszen azért ez egy elég intenzív dolog ám, tehát azért azt tudni kell, meg nyilván azt kérem tőletek, tehát tényleg olyannak már ne kell, nekem, ezt kértem is egyébként egyik előző videómban, hogy nézzetek már utána, míg én ezt a videót megcsinálom, nézzetek utána a ketogén diétának, meg tehát a különböző diétáknak, a paleolit étrendek, stb. Tehát azért azzal kezdeném akkor, hogy menjünk vissza a múltban, hogy hogyan táplálkoztam azelőtt, mielőtt ugye ezt az egészet elkezdtem volna, sőt, inkább azt mondanám, hogy hogyan táplálkoztam régen, mert azért az, hogy egyfajta tudatosság felé elindultam, meg hogy javult a helyzet, az azért egy folyamat volt. Tehát nem egyik napról a másikra történt ez, hogy most akkor én diétázni fogok, meg akkor most én azt elkezdem. Azt már megbeszéltük, hogy a diétának milyen értelméről beszélek. Tehát azért ez egyfajta diéta, tehát hogy elvonunk valamit, és úgy táplálkozunk, hogy valamit megvonunk a szervezettől. Na most annak idején, amikor még fiatal voltam, 20-as éveimmel kezdem, mert gyerekkorom, tehát 10 éves, stb., azt nagyon sok minden behatárolta. Tehát behatárolta az, hogy most a suliban hogy voltunk, mint voltunk, mit kell csinálni, mit nem kell csinálni. Igazából akkor elvonta nagyon sok minden a figyelmet, van, hogy egész nap nem vettem, és akkor észre se vettem, meg hát akkor 10 évesen bodyztunk, meg, tehát bodybuildingeztünk, meg mit tudom én, tehát akkoriban ez volt a, hát nem azt mondom, hogy menő, mert azt most is mondhatnám, hogy menő, de most sem menő, hanem a fiatalok ezzel foglalkoznak. Tehát egy fiatal férfi az annyira ad magány, azt gondolom 10 évesen már elkezdi, hogy azért valamiféle mozgást űz. Én pingpongoztam, de mondom, a bodybuilding volt a fővonal, egy évet még röplabdáztam, és ami borzasztó, az muszájból, sajnos testnevelés tanárom eléggé erőltette a dolgot, és neki ez volt a mániája, de fiú létemre az borzasztóan szégyeltem magam, mert abszolút női sportnak tartom a mai napig. De kézilabdáztam, ami már azért kicsit már nem annyira nőies, de szóval mozgás volt, meg ez volt a lényeg, hogy valami mozgás legyen. Aztán mondom, a bodybuildingnél megállapodtam, ugye a bodybuildingnél nálam fontos volt az, hogy ne tömeget növeljek, hanem kvázi szálkásítsak, illetve ami nagyon fontos volt természetesen a fogyás része a dolognak, tehát hogy zsírt, hájat pontosabban alakítsak át, és hát ugyanakkor a tömegem meg ne nőjön, mert abból azért beláthatatlan következménye lett volna a dolognak, ugye, mert amúgy sem voltam kis tömegű, és azért a csontjaim nem nagyon bírták volna, az izületeim pontosabban, azok nem bírták volna a strapát. Úgyhogy 20 éves koromra, ezek után a dolgok után, nyilvánvalóan ezt így akkor már kezdte az ember abba hagyni, mikor a suliból kikerült, már más prioritások voltak, el kell menni dolgozni, katonaság, el kell menni dolgozni, stb. És akkor egyre inkább előtérbe került az, hogy na, akkor, hogyha már nincs annyira sport, meg mit tudom én, meg nincs annyi mozgás, mint 10 évesen, akkor ugye az elhízás ellen küzdeni kell. Én eleve ilyen alkat voltam mindig is, hogy elhízós, gyakorlatilag ha ránéztem az ételre, akkor már híztam, tehát ez így nézett ki ez a történet.
hiszen az egész családom ilyen volt. Apai, anyai ágon mindenki, kivétel nélkül talán. Hát tényleg egy-két, hát nagynéném meg egy-két olyat tudni kell, mint tényleg egy-két ember, aki nem, de mindenki más elhízós volt a családban, tehát innentől kezdve eléggé oda kellett figyelni a dolgokra, arról nem beszélve, hogy elég olyan dolgokat örököltem, amik azért tehát megkívántak azt, hogy figyeljek oda, érrendszeri problémák, stb. Ez egy családi betegségek voltak, mindenkinek van ilyenje, csak legfeljebb van, aki nem tud feltétlenül róla, mert még fiatal, és még nem alakultak ki nála, aztán amikor elkezdenek kialakulni, akkor hát igen, nagyanyád is ilyen volt, meg apád is ilyen volt, meg és na akkor derülnek ezek a gondok, hogy már ezek bizony családiak, csak nem figyel rá mindenki. Úgyhogy ezekre már egész fiatalon elkezdtem valamilyen szinten figyelgetni, nekem a cukorra kellett odafigyelni még, mert az is egy ilyen családi betegség, gyakorlatilag hagyomány nálunk, úgyhogy örökség, úgymond, úgyhogy arra is nagyon-nagyon kell figyelnem, mindig is egyébként, nem csak kell is figyelnem, úgyhogy ezek mind-mind magukkal hozták azt, hogy el kell kezdenem figyelni a táplálkozásra, but ennek ellenére én 20-as éveimben, megmondom őszintén, gyakorlatilag faltam, mint a disznó. Tehát gyakorlatilag ez 10 éves koromban is elmondható egyébként, csak 10 éves koromban, hogy mondtam nektek, ugye állandó mozgás, sportolás, valami mindig volt, bodybuilding, ez az amaz, kvázi ledolgozta az embert. Tehát nagyon jól néztem ki, amikor badiztam, akkor kockas, meg minden nyavaja megvolt. Vékony nem voltam sohasem, mert ugye eleve az a vastag testalkatú emberke voltam, tehát onnan nem volt hova fogyni, mert hús, tehát gyakorlatilag tömény hús, meg ilyenek, tehát meg ugye utána tömény izom, tehát abból hova tudsz fogyni, tehát egyfajta kerület megmaradt, tehát van az a határon, már nem tudsz kisebb kerületet elérni, természetesen. No, de azért nem mindegy, hogy azért voltak dolgok. Tehát azért mondom, hogy én 20-as éveim, nem tudom pontosan már, hogy mikor hagytam abba a badit, tehát én addig csináltam, és volt is eredménye, aztán annak is volt eredménye, hogy abba hagytam, teljesen természetesen hozta magával nagyon gyorsan, úgyhogy hát én nem dolgoztam rá, úgy hagytam abba, stb. És gyakorlatilag nem maradt meg. Tehát sajnos ott úgy nézett ki a történet, hogy hát ott az evésre kellett volna utána koncentrálni, hát természetesen mértéktelen fogyasztással. És ami a legnagyobb probléma, ugye akkoriban egyébként, tehát a legnagyobb probléma az, hogy ne hagyjak már befejezetlenül mondatot, megpróbálok figyelni, az tészta, krumpli, rizs mondjuk az nagyon ritkán, de a krumpli meg alapvetően a tészta, ami brutális mennyiségbe ment. Tehát a tésztával fogyasztottam, nagyon nagyszerűen. Úgyhogy akkoriban megalapoztam azt, hogy a jövőben nagyjából hogyan alakul a sorsom, vagy hogyan alakulhat a sorsom, hogyha nem figyelek oda. Egy volt kollégám mondta ezt, és tőle hallottam ezt először. Az ő volt felesége, ő belgyógyász főorvosnő volt, vagy mai napig az nem tudom, de a lényeg az, hogy ő mondta neki azt, hogy az inzulin termeléssel tulajdonképpen úgy vagyunk meg az egész körüli történettel, ugye a nyelmény, stb., Langerhans-szigetek, stb. Ezekkel úgy vagyunk, hogy van tehát a kapacitása az adott. Mindenki születik egy adott kapacitással, legalábbis az életére annyi van neki. És ezt lehet elfogyasztani pár év alatt, meg lehet elfogyasztani soha, tehát élete végig nem fog kiderülni, hogy mondjuk mit tudom én, 150 éves korára fogyott volna el, mert olyan életmódot folytat. Tehát akinek tök jó a cukra, tök jók az értékei, tök jó a vérnyomása, minden tök jó, az azt gondolhatja, hogy hát milyen szuper, teljesen jó, zabáltam nyugodtan a süteményeket, meg stb. Valójában fogalma nincs arról, hogy gyakorlatilag előrébb hozza azt az időszakot, amikor majd öregkorára nem marad kvázi kapacitása ezeknek a szerveknek, és nem fog elég inzulin termelni, stb. És jönnek a problémák a cukorba, és az ezzel járó szövődmények, stb. Én ezt visszagondolva a szüleimre, nagyszülőkre, és a többi, visszagondolva a múltra, meg ismerve betegek történeteit, tehát én azért koncentráltam valamennyit, tehát odafigyeltem a cukorbetegségre, és mindenképpen, hogy mondom, szüleim által azért, tehát azért a genetikai hajlam az megvolt, nyilvánvalóan, és nagyon oda kellett rá figyelnem mindig, és akkor így Facebookon feliratkozva ez a történetekből láttam, hogy ez tényleg lehetséges, hogy így van. És hogy ez azért ez hoppá, tehát ezt így nem hallottam még eddig.
És ez volt pár évvel ezelőtt volt ez az egész, azért ez egy érdekes történet. És hogy miért hallottam még ezt eddig, ez így furcsa volt, meg érdekes volt, de mindegy is. A lényeg az, hogy ezt így még senki nem mondta. Úgyhogy elkezdtem ebben gondolkodni a továbbiakban én is, tehát ez akkor nagyon elgondolkodtatott, azóta is, és ez egy lökést adott arra, nekem arra, hogy a továbbiakban nagyjából merre felé kellene gondolkodni. És hogy azért nézzük akkor meg ezt a táplálkozásvonalat, mert ez így nagyon nem lesz jó. Ami nagyon fura volt, az volt, hogy csak most megint egy picit előszadtam az időben, mindjárt visszamegyünk, csak annyi, hogy ami még ide tartozik, ez a mellékszához, hogy ami fura volt, az volt, hogy hát mit tudom én, 5 zsömlét adtam meg mit tudom én, tehát, és egy pár szelet szalámival, meg mit tudom én, és ebédre megettem egy tál tésztát, vagy mit tudom én, nem tudom, hogy ez most egy normál embernek, de hát én könyörgöm 150-140 kiló voltam, már akkor is én úgy gondoltam, hogy azért egy-két tányér tészta az nem a világ, és amikor hazamentem estére, még megettem valami kevés valamit, és akkor nagyjából ennyi volt, de volt úgy, hogy este is megettem egy tányér tésztát, tehát ez is előfordul. És de a baj az volt, hogyha meg is ettem valamit, vagy ilyesmi, akkor előfordult, hogy kenyeret tettem hozzá, vagy valami, vagy akkor is megettem 2 zsömlét, vagy valami. Ugye akkor még annyira a szénhidrát, hogy nyilván koncentráltam, azért is ettem zsömlét, nem kenyeret, meg ilyenek. Mondom, ez pár évvel ezelőttről beszélünk most. De nem volt elegendő ahhoz, hogy az megnyugtató legyen. És nem is értettem, hogy ez miért nem elég. Tehát, és akkor mondta a kollégám is, hogy hát bizony, ez sok. Ez soknak számít. És nem értettem, hogy miért. Aztán persze hosszas utánanézések, stb. Következtek, és akkor majd ide vissza fogunk ugrani, mert gyakorlatilag én nem ez az első diétám, de ezt mondtam is már nektek előző videóban is, hogy majd vissza fogok ide utalni, jó? Na, és akkor a 20-as éveim azok nagyjából itt tettek nagyjából mértéktelen zabálással, úgy, hogy gyakorlatilag a világ ételét meg tudtam enni, világmennyiségét meg tudtam ételből enni, mert egész egyszerűen bírta a gyomrom, tehát a vasat megehettem nyugodtan, olyan volt az emésztésem, meg mindent, tehát nem volt gond különösebben semmivel. Hát természetesen jelentkeztek már akkor is anyagcsere, meg ilyesmi problémák apránként, de ezek olyan jellegűek voltak, értitek, hogy jó, oké, adtak rá valamit, beszedtem, kész, csak jó voltam. Kész. Tehát ez az, amit mondok, hogy akkor az ember így bele se gondol, jó, most megint jó, kész, megint lehet zabálni. Hát nem lett volna nyilvánvalóan szabad, de jó, hát hogyha 20 évesen tudna mindent az ember, vagy tudná, hogy elesik, meg se botlik. No, de 30-as évemre már ugye elkezdtek finoman jelentkezni apró problémák. Ugye nagyon jól mondják, én ugyanazt tapasztaltam, amit mondanak az emberek, hogy a harmadik X-nél, negyedik X-nél jönnek a problémák. Nyilván általában az X-eknél, tehát hogyha ugye a teljes az 50-nél, tehát 40-nél, 30-nál, 50-nél, stb. Jelentkeznek ezek a problémák, és ott veszed észre, nem tudom, valószínűleg egyébként nyilvánvalóan ott veszed észre, hiszen tehát a természet az nem vezet naptárt, ez emberi találmány, tehát természetesen ott kezded el észrevenni olyan problémát, ami esetleg már évek óta jelentkezett, csak mondjuk 28-27 évesen nagyjából letoljod, de 30 évesen úristen, már 3-assal kezdődik, és akkor elkezdesz jobban odafigyelni egy kicsit ezek a dolgokra, én ezt gondolom, tehát nálam ez volt legalábbis, és azt gondolom, hogy ez mindenkinek nagyjából így van. Na, elkezdtem visszafogottabban étkezni, de még mindig sok volt. Tehát még mindig sok volt. Tehát még mindig sokkal több volt, ugye most már látom, hogy még mindig sokkal több volt mennyiségileg is, hát minőségileg meg hagyjuk is, tehát felejtős, mint ami kellett volna. Ugye 40-es éveim elején ugye már elkezdtek figyelmeztetni az értékeim is, hogy na most akkor leszel szíves visszafogni magad, öcsém. Na akkor tényleg elkezdtem most már arra koncentrálni, hogy akkor visszafogni magam. Pontosan tudtam a diétáknak azt a veszélyét, meg általában a veszélyét a diétáknak, hogy ugye amikor vége van, akkor gond lehet. Tehát amikor vége van, ott. De ugye nem tudtam vele mit kezdeni, mert Isten igazából az elhatározás hiányzott az életmódváltáshoz. Ennyi. Tehát ez hiányzott. Tehát hogyha akkor elhatároztam volna rögtön, hogy már pedig ez mindig így lesz, akkor már nem itt tartanék. Na de hát ugye jó papi Soltig tanul. Volt 3 évig tartó diétám, ami azért elég soknak mondható.
ez így majdnem a Candidával volt majdnem, hogy egy szinten. Most, hogy a Candida mennyire csalás, vagy mennyire nem csalás, most ezeket hagyjuk is. Tehát tényleg nem is szeretnék, tehát ezekben most nem is szeretnék belebonyolódni, hogy melyik diéta mennyire csalás. Én azt látom, ami működik. Ez a diéta, ez jellemzően abból állt, hogy már elkezdtem azt, hogy szóval az a baj, hogy ami az összes többi diétával, hogy ugye mindegyik diétában meg van határozva, hogy mit ne egyél. Tehát ez a legfontosabb. Hát az, hogy mit egyél, hát az, hogy mit ne egyél, ez lenne borzasztóan fontos. Na most ugye az van, hogy ebben a diétában, lehet, hogy hátrébb kell jönnöm, hogy ebben a diétában ugye olyanok voltak, hogy tojás, meg hús, tehát sertéshús ne egyél, jó. Tojásos tésztákat ne egyél, és akkor vettem a tojás nélkülit, hát igen ám, de még mindig finomlisztből volt, hello. Tehát, értitek? Tehát én tartottam magam szépen, tehát nem gondolkodtam el rajta, hanem azt mondtam, hogy jó, akkor én ezt most betartom, és akkor egyáltalán gondolkodtam el rajta, hogy hát ugye honnan is gondolkodtam volna, hát ugye akkor még ez a ketogén, ez még nem volt divat, tehát ezzel még akkor a kutya se foglalkozott. Ez ilyen 2017 óta divat egyébként, 2 éve nagyjából divat ez a ketogén, de most divat vagy nem divat, mindegy, erről majd a végén. Tehát a lényeg az, hogy akkor még senki nem hozta szóba ezt a dolgot, hogy esetleg úgy nagyjából. Nyilván voltak akkor is a szénhidrát megvonásra utaló dolgok, de hát inkább az volt, hogy jaj, ne ilyen krumplit egyél, hanem olyan krumplit. Egyébként a ketogénnak sem értem ezt, a ketogénban sem értem ezt a dolgot, de mindegy. Nézzetek utána tényleg majd, amiket mondok, ha valakit érdekel ez a történet. Hát ne ilyen krumpli, olyan krumpli, ne ilyen tészta, olyan tészta, de még mindig finom lisztből, tehát még mindig ugyanabból a lisztből, könyörgöm, tehát na mindegy. A lényeg az, hogy ezt nyomtam. Na most ez ugye a mai eszemmel, vagy azzal, amit most csinálok, és tudom, hogy eredményes, azzal már egy kicsit megmosolyogtató. Tehát most már az, hogy tojást ne egyél, meg ilyenek, szóval, meg ugye állati termékeket, meg mit tudom, jó, mondjuk ebbe pont nem, tehát ebbe azért csirkét, meg ilyeneket lehetett tenni, de hát ilyen sertést, marhát egyáltalán, tehát vörös húsokat ne egyél, meg ilyenek voltak. Hát ez a klasszikus, tehát nagyjából majdnem minden diéta régebben erre épült. Na most ez úgy marhaság, ahogy van. Tehát ezt most már tudom. Tehát most már is tudom a frankót, hát bárcsak 20 éve, 30 éve hamarabb tudtam volna, és akkor nőtt volna be a fejemlágyam, hát még most se késő, vagy fene tudja. Reméljük. Úgyhogy na szóval azt hittem, hogy jól csinálom. Srácok, ez volt az elképesztő benne. Volt némi kis fogyás, persze, hát hiszen megmondtam dolgokat nyilvánvalóan, hát főleg a fajsúlyos húsokat megmondtam, hát persze, hogy volt fogyás valamennyi, hát valamennyi súlyra. Mérlegelgettem magam, meg jaj, de jó. A tömegem az jottányit nem változott, hiszen pont azt az anyagot nem vontam meg magamtól, azt az egyetlen anyagot, amit meg kellett volna. Na de ne szaladjunk előre. Hát aki most arra a ketogének utánzett, pontosan tudja, hogy miről beszélek. Tehát azt hittem, jól csinálom, az értékeim viszont nem hazudtak. Tehát az értékeim nem változtak. Jottány sem, sőt, egyre rosszabb lett a helyzet. Tehát azért az azt jelenti, hogy valamit rosszul csinálsz. Na és akkor abba hagytam, mert ugye elkeseredtem. Erről majd mindjárt fogok is beszélni, ez a diéta, abbahagyási okok és stb. Meg hogy kivételenül mindig a te hibád. Tehát ha abba hagyod, ha sikertelen vagy, az kivételenül mindig a te hibád. Én azt gondolom. Mindenki okoskodik ebben a témában. Tehát olyan, mint a foci, a diéta, azt gondolom róla, hogy mindenkinek megvan a saját elképzelése róla, és azt erőlteti a másikra, ami ő szerinte bevált.
Ja, hogy a foci, bocsánat, hogy mindenki ért hozzá, bocsánat, azt kijöttem, tehát a diét olyan, mint a foci, hogy mindenki ért hozzá, mindenkinek megvan a saját elképzelése, és azt erőlteti a másikra egyfolytában, mert annak úgy kell lennie, és az úgy lesz, az csak úgy jó, mert hidd el, mert nekem is úgy volt jó. Most ugye az emberi szervezetek, tehát emberenként, az embernek a szervezete az emberenként változó, tehát ez nincs olyan, nem egyforma. Tehát ezt nem lehet ennek alapján csinálni, hogy ki mit, hogyan képzel el. Én azt gondolom, hogy ki kell próbálni intenzíven, rövid távon, bár mondom, erre majd mindjárt rátérek erre, és nem akarok megint előre szaladni. De aztán lényeg, hogy azért azt látod, hogyha valami jó is beválik, és az a jó, meg mondom, egy idő után benne az embernek annyira felállja, hogy már magától el tudja képzelni, hogy a fenében mit is kellett volna eddig csinálnom. Ugye honnan fakadnak a problémák a diétával kapcsolatban, illetve a rossz táplálkozással kapcsolatban eleve honnan fakad, tehát hogy jutunk el oda, hogy diétázni kelljen egyáltalán. Ugye ami az alapja az egésznek, azok a rossz légi beidegződések. Mondhatni, hogy a hagyományok. Ez egyébként elég sok problémának ez az alapja. Ugye, ha belegondoltok, anyukátok mit mondott annak idején, vagy szüleitek mit mondtak annak idején, vagy nem tudom, akit a nagyszülő nevelt, mindegy, de mit mondott annak idején? Jó, jegyél nekem sokat, szerintem nőjél nagyra. Tehát az, hogy nagyra nősz, az egy pozitívum, és higgyétek el, nem az. Nekem elhihetitek, hogy nem az. Nagyra nősz, az egy pozitívum, az egy jó dolog, mert akkor azt összekötötték az egészséggel, ahhoz meg, hogy nagyra nőjél, mit kell csinálni? Sokat kell enni. Ergo, ha sokat eszel, egészséges leszel. Totális fasság. Tehát ez a régi, jó, egyszerű, primitív embernek a gondolkodásmódja, hát sajnos ez mára kezdett el csak oda eljutni, ahová már eljut, hogy végre gondolkodnak is emberek erről, hogy talán nem ezt a vonalat kellene követni. De hát ugye gyerekként mit tudsz csinálni? Semmit. Meg nem is akarsz. Bocsánat, már fekszem, tehát gyakorlatilag. Te gyerekként nem is akarsz, meg eszedbe se jut ezzel ágálni, mert hogy hát csinálod, amit a szülők mondnak, meg mit tudom, mit tudod, tehát abszolút. Jó, ja, hát a másik, ami még nagyon jó, az a jaj, vigyázz, zsíros, egyél hozzá jó sok kenyeret. megvan mindenkinek, ugye, hogy megvan. És akkor, jó, hogy nehogy megfájduljon a hasad, mert zsíros. Elcsapja a hasad. Na most, aki már mostanra utána nézett a ketogén diétának, az most ezen jót mosolyog, mert ugye már hogyha elfogadja nyilván ezt a tényt, hogy ugye a ketogénnél pont az van, hogy már most kezdjünk egy kicsit beszélgetni arról is valamilyen szinten, hogy ugye kenyér egyáltalán nem, tehát szénhidrát egyáltalán nem. Jó, majd arról még majd finomítunk. Mert én mondom, én nem a ketogént sem teljesen, én annak egy magamra igazított változatát, tehát ahol azt látom, hogy nem oké, ott én így vagy úgy nem oké, mert drasztikus, vagy az nem jó, ahogy ők elgondolják, és én ezt saját szűrőmön átengedve, saját verziómat csinálom. Na de lényeg, hogy azt mondják, hogy nehogy megfájdulna a hasad, meg mit tudom, egyél hozzá jó sok kenyeret. Na meg ugye mi volt? Hát ugye kvázi szegénység volt, tehát az volt, hogyha volt ennyi pici hús, hát azt ennyi kenyérrel kellett befalni, vagy két szelettel, pici pörköltet, még azért is kinyaltuk ugye a tányért, kitöröltük a tányért, mert hát olyan világot éltünk, hogy azért mi például nem éltünk szegény sorba, de hát nem volt pazarlás, tehát jól nézzünk ki, tehát az, hogy kiönteni a kaját, meg ilyenek, tehát úgymond kidobni a kaját, tehát az mai napig nem bírom elviselni, tehát nekem nagyon, hát belém van nevelve, meg én is eleve magamtól ilyen beállítottságú voltam gyerekkoromtól is, hogy hát a drága jó finom ételt inkább megettem 600 kenyérrel, ha kell, de na, szóval ez a baj. Tehát ez óriási gond volt. Tehát ez már gyerekkoromban, tehát ez már sajnos gyerekkoromban odavert elég rendesen, na meg ugye még ami a kenyérrel összefüggött, ugye, mert most már azért kapizsgálja mindenki, hogy ugye itt a szénhidrát felé fogunk itt kanyarodni, meg arról fogunk alapvetően beszélni. Tehát ugye edd meg a kenyér héját is, mert abban van a vitamin. Tehát nonsens. Tehát dehogy van abban a vitamin. Tehát szó nincs erről, ugye ezzel tették a gyerekeket, etették, idézőjelek közé téve, ezzel tették a gyerekeket, hogy azért kell megenni, mert abban van a vitamin, holott arról volt szó, hogy erősödjön a foguk, maximum ennyi pozitívum volt, meg legfeljebb benne maradt a tejfoguk. Meg ugye nem pocsékolunk. Megint arról szól a történet, hogy mindent tegyen meg, mert nem pocsékolunk. Tehát erről szólt a történet.
Hát ugye ki szeretett spenótot enni? Senki. Tehát nyilvánvalóan a zöldségek, spenótok azok nem tartoztak a gyerekek kedvencei közé, úgyhogy ami meg kellett volna. Tehát az meg jó lett volna, ám bátor ott is azért a cukor megjelenik, ugye, ami azért elég komoly probléma is lehet. No de, megint ne szaladjunk előre. A nagy kérdés ugye, mi a probléma az a rengetegféle diétával, ami van? Nem tudja az ember eldönteni, hogy most akkor mi az? Mit lehet, mit nélkülözzön, mit ne nélkülözzön, mi az egészségtelen, mi nem egészségtelen. Ha belegondoltok, már gyakorlatilag mindenre, tehát nincs már olyan, nem hogy táplálék, de semmi, nem tudom mi van a szememben, gyerekek, egyre kevésbé látok. Tehát semmi nincs már a világon. A levegőre már azt mondják, hogy egészségtelen. Tehát semmi, egyszerűen semmit. Tehát te már levegőt se venni, aztán kész. Tehát szépen meghalnál, hogyha mindent úgy csinál, hogy az emberek mondanak, ahogy egyesek mondják, hogy hát egészségtelen, és azt nem szabad. Ha valaki így akarja látni, hogy valami egészségtelen, akkor így is fogja látni. Tehát nem fogod róla tudni meggyőzni, hogy hülyeség, amit gondol. Lelke rajta. Hát csinálja. Ugye, ami viszont probléma, hogyha ugyanakkor azt mondják valamiről, hogy az egészséges, az viszont nem feltétlenül egészséges. Hogy értsétek, mire gondolok. Tehát már gyerekkorban, ugye, hát nem tudom, az én korombeliek, vagy nálam idősebbek emlékeznek rá, hogy ilyen reklámok voltak, hogy a tej, élet, erő, egészség. Azt hiszem, igen, a tej, élet, erő, egészség, sőt rá is volt írva a tejre. És erről szó nincsen. Szó nincsen. Köze nincs az egészséghez a tejnek. Köze nincs az egészségnek. Fogok majd az emberi gyengeségről, vagy gyengébb emberekről beszélni, amit majd ott mondok, most szeretnék előre utalni rá, nem itt, majd egy másik videóban fogok ekkor valamikor beszélni. Ott arról fog szólni a dolog, hogy ők, ez meg például a vegetáriánusok, meg az egyéb vegánok és társaik, akik a saját gyengeségüket a legkülönböző módokon magyarázzák, pánikszerűen sokszor, hogy hát de ő azért meg a tehés az embernek való, mert és ő azért nem iszik tejet sem, meg na szóval náluk nem erről van szó. Ő ott a gyengeséget fogom ott kiemelni, az emberi gyengeséget, meg a gyenge lelkű embereket, erről már beszéltem több videóban, és hogy micsoda nevetséges magyarázatokkal szolgálnak, az ott egy másik szemszög, tehát már előre szeretném jelezni, majd abban a videóban majd ez erről fog szólni, vagy arról fog szólni. Itt viszont nem erről szól, tehát itt arról szól, hogy nem kifejezetten egészséges a tej. Egyáltalán nem az. Arról meg már ne is beszéljünk, hogy amit tartós tej néven lehet kapni a boltokban, ma már a hipermarketekben, hogy az micsoda, mert az nem tej. Tehát az tehenet egyáltalán nem látott. Tehát amiből az készül, azt jobban nem tudjuk. Tehát most innentől kezdve, hogy ez így van, innentől kezdve olyat kijelenteni, hogy a tej egészséges, meg életerő egészség. Nem, hát ebben a primitív korszakban, amiben éltünk eddig, hát mondhatjuk, hogy az átkosban, de most ez nem az átkosról szól, hanem arról szól, hogy a múlt. Tehát ezen már lépjünk túl, legyen eszünk, tudjuk azt, nézzünk utána a dolgoknak, legyünk azzal tisztában, hogy már például a tej az nem kifejezetten egy egészséges valami. Laktóz, ugye feldolgozásával kapcsolatos problémákra ad utaljak, ami nem feltétlenül igaz, ezt most mondom, tehát ez megint egy olyan dolog, hogy ennek utána kéne olvasni, akik ezt mondják, mert ez sem teljesen igaz, de azt most hagyjuk is, de most még egyszer mondom, nem kifejezetten egészséges. Tehát nem lesz egészségesebb attól, hogy tejt fogyasztasz, egyáltalán nem lesz egészségesebb. A cukrod az viszont szépen fog fölmenni. Tehát azért mondom, méghozzá drasztikusan. Na és akkor ugyanakkor mi van? Az van, hogy rohadt sokan terjesztik azt, hát ugye ez a tipikus egy hülye kitalálja, a többi meg mondja utána, ahelyett, hogy utána nézne a dolgoknak, vagy egyáltalán egy picikét gondolkod, de utána se kell nézni a dolgoknak. Mindjárt mondom, hogy miért. Ez az édesítők károsak az egészségre történet, már egyesek odáig fajulnak már a kijelentéseik, hogy rákeltők az édesítők, nevetséges. Egyetlen egy dologba gondoljunk bele, hát csak gondolj bele te, kedves néző, hogy neked a családodban van egy cukorbeteg. Van-e olyan például, aki halt meg cukorbetegség következtében, szövődményei, érrendszeri problémák, nagy Isteneket vágni a lábát, megvakult, vagy már meg is halt,
vagy még a cukorbetegség elején jár akár, vagy bármilyen fázisában jár a cukorbetegségnek. Valószínűleg akkor, ha te erről tudsz, akkor valószínűleg azt is tudod, hogy ez mivel jár, mert valószínűleg már valamilyen szinten tudsz róla, akár tőle, utána ezt és a többi, mégiscsak rokonod, vagy ilyesmi, nem tudom. Csak egy picit gondolj bele. Iszonyatos mennyiségű ember cukorbeteg, iszonyatos mennyiségű ember hal meg a cukorbetegség től közvetlenül, valamilyen szövődményétől, jó, hát amit közvetlenül, az is szövődménye tulajdonképpen való, tehát a cukorbetegség okozta probléma miatt, szív- és érrendszeri betegség, és a többi, hadd ne soroljam föl. Egyébként ennek is, aki nem hallott még róla, nézzen utána, nézzétek meg, hány millióan halnak meg ebben, és akkor utána kezdjétek el utána nézni, hogy hány dokumentált eset van arról, hogy édesítő által halnak meg emberek. Tudjátok, mióta használnak édesítőket az emberek? Ráadásul ezeket, amiket most használunk. Tudjátok, mióta? Az ókor óta. Ezeket nem tegnap óta használjuk. Na, a cukorbetegségre most szokták mondani, hogy civilizációs betegség, tehát hogy ez régen nem nagyon létezett, legalábbis nincs dokumentált eset róla, hogy tömegesen haltak volna meg emberek cukorbetegség következtében. Ugye eleve, ha belegondolunk, ez egyértelműen a mozgásszegény életmóddal jön. Ha valaki ismeri a cukorbetegséget, akkor pontosan tudja, hogy ez a mozgásszegény életmóddal teljes, nem az egyes típusúról beszélek, a kettes típusúról nézzetek utána, hogy melyik. A kettes típusúról beszélek végig. Nyilvánvaló, hogy ha valami születési rendellenesség következtében, vagy ilyesmi alakul ki, az teljesen nyilvánvaló, hogy ez egy teljesen másik történet. Legyen az cukorbetegség, vagy bármi. Tehát ez nyilvánvalóan ez egy teljesen másik lapra tartozik, ha valami miatt mondjuk úgy születik például. Az teljesen másik lapra tartozik, mint mondjuk például a kettes típusú cukorbetegség, ami ugye a hajlam az örökölhető, hát hajlamokat öröklünk, mindenféle hajlamokat öröklünk, nyilvánvalóan nagyon sok minden ezek közül, rengeteg sok minden, életünk végig nem jön elő, soha nem tudjuk, hogy hajlamosak voltunk rá, mert nem jön elő. Tehát igazából a környezet, meg az életmódunk következtében nem jön elő, mert olyan a környezetünk, olyan az életmódunk, hogy nem jön elő. Tehát mit tudom, ha a sarkvidéken élnénk, vagy mit tudom, előjönne, vagy a trópusokon előjönne, mit tudom, a trópusokon lehet, hogy valakinek kijön az aszmája, olyannak, akinek nem is tudta, hogy aszmás, vagy akármit, tehát értitek? Tehát, vagy a cukorbetegség, vagy nem tudom, mit tudom én, mert ott olyan az étrend, pont, hogy nem egyébként, de mindegy, tehát értitek, miről beszélek, tehát nagyon sok minden befolyásolhatja ezt. Na, és akkor még egyszer hadd mondjam el, mert rendkívül fontos, és akkor szerintem zárjuk is már le ezt a sokkakörséget, amit összeadnak az édesítők kapcsán. Emberek, cukorbetegségben több millió ember hal meg. Nincs pontos statisztikám, most direkt nem néztem utána, mert nem én vagyok az, aki exakt statisztikákat, de valószínűleg évente. Iszonyatos mennyiségű ember. De az biztos, hogy Magyarországon minimum 10 000-es vagy 100 000-es nagyságrend hal meg évente. Édesítőtől egyetlen dokumentált esetet nem fogsz olvasni. Hogy azt írták volna, hogy hát ez az édesítőtől halt meg. De a riogatás az mindig megy. Aznak viszont utána olvashatsz egészen nyugodtan, hogy ezeket az édesítőket, amiket ma használunk, ezeket már az ókorban is használták. És akkor szerintem zárjuk is le ezt a hülyeséget, hogy az édesítő káros. Az édesítő nem káros, nyugodtan megnyugodhatunk, hogy nem káros, ugyanakkor a cukor az konkrétan kimerem jelenteni, hogy méreg. Ennyi a történet. Borzasztó kevés cukorra van szüksége a szervezetednek. És ugye nyilvánvalóan ez sem mindegy. Nem mindegy, hogy gyümölcscukor, vagy finomított kristálycukor például. Egyáltalán nem mindegy. Nézzetek utána annak, hogy mi az, hogy glikémiás index. A legfontosabb. Nagyon fontos. És ugye ezt elmondtam, hogy ugye egy életre való, tehát ugye azért méreg a cukor, mert egy életre való inzulintermelést tudunk elfogyasztani a bevitelével, a rengeteg cukornak a bevitelével jóval hamarabb. Tehát azért nagyon nem mindegy, hogy mondjuk egy 5-10 év alatt elfogyasztjuk, és kampobasszónál bocsánatot kérek. Tehát azért nagyon nem mindegy. Az édesítési módszerek ugye visszanyúlnak ugyan a múltba, tehát egész mélyen, de mégis sokkal jobbak, mint régebben, mert ugye most már nem csak enyhébb cukorszint-emelkedést okoznak, hanem vannak olyanok, amik konkrétan nulla, a glikémiás indexük nulla.
Tehát semennyit nem okoznak, ugyanakkor megvan az édes ízérzet. Jó, tudjuk, hogy az édesítők ízét szokni kell. Tehát a lényeg az, hogy ennek kapcsán, hogy most már ez ennyit fejlődött, sokkal jobban el tudott terjedni, és hogyha megfigyelitek, hogy akár, hát ugye fiataloknak az a baj, ezt hiába mondom, de beszéltek esetleg a szüleitekkel, nagyszüleitekkel erről, hogy sokkal természetesebb ma már ez az életmód, mint régebben, tehát az egészségesebb életmód, a cukormentes életmód, tehát az, hogy nem fogyasztunk cukrot, stb., vagy nagyon keveset fogyasztunk, vagy tényleg semmit nem fogyasztunk, és már édesítőzünk mindent, stb. Ez sokkal természetesebb ma már az embereknek, mint régebben volt, mert régebben ugye hát alig lehetett kapni. Én emlékszem, mikor apám cukorbeteg volt, nagyon nagy kínban voltak, és egy vagy kétféle édesítő volt, amit lehetett kapni, és az sem természetes. Tehát igazából nagyon nehéz volt beszerezni, és az sem nagyon lehetett, tehát az is nagyon ritka volt. Úgyhogy ezért mondom, hogy most már ezt sokkal könnyebb kivitelezni, régebben nagyon nehéz volt ezt az életmódot kivitelezni. Tehát ezzel régebben azért jobban küzdöttek az emberek, mint ma. Ezzel vélhetőleg egyébként az emberek élettartama is nyilvánvalóan egy kicsit megfogni, nyilván, hogyha felismerik, ez kell hozzá a felismerés, meg hogy tegyenek is érte, úgyhogy ez fontos. Ugye civilizációs betegségekről már beszéltem, ugye kiemelten a cukorbetegség és a szív- és érrendszeri betegségek. Ennyi. Időskorodra gyakorlatilag majdnem biztos, hogy el fog érni. Tehát olyan nagy számban éri el itt az embereket, hogy a kifejezett civilizációs betegség, a mozgáshiányok, stb. Következtében, hogy a szív- és érrendszeri betegség biztos, hogy el fog érni szinte, tehát ugye különböző agyi, szív- és érrendszeri problémák, és a cukorbetegség is azért időskor eléggé jellemző, a 2-es típusú természetesen. Jó, mivel lehet ugye védekezni? Életmódváltás, mozgás, ugye ez nagyon fontos lenne, és az étkezés, ugye megint visszautalnék arra, hogy a múltban miért nem voltak, középkor, stb., mert minden nyavaját mozgással tudtál. Hát egy városban nem tudtál átmenni a másikban nélkül, hogy saját erővel nem mozogtál volna, vagy valami, és kellett is a kalóriabevitel, és el is égetted a kalóriát. Ez mai napig így van egyébként, hogy a cukorbetegeknek nagyon ajánlott a mozgás, sétalmás, nem, mert az viszi le legjobban a cukrot, tehát ez nagyon fontos. Jó, én ugye ennek csak tehát a mozgás és az étkezés, ez a kettő, ami kiemelten, gyakorlatilag más nem is tudnék mondani, ami az életmódváltás kapcsán változtatni tud a helyzeteden, vagy a helyzetén az embernek ilyenkor. Én csak az étkezést csinálom, ugye ezt már az elején elmondtam, vagy utaltam rá, és tavaly november óta csinálom, most ugye augusztus van, augusztus vége van, hát ki lehet számolni, lényegtelen, tehát én nem számolom, tehát Isten ments, hogy én számoljak bármit. Én nem mérem a súlyomat, tehát nem mérem a súlyomat egyáltalán, mert nem érdekel. Tehát engem megmondom, mi érdekel, az értékeim érdekelnek, ez nagyon fontos. Milyenek az értékeim? Nem érdekel, a súlyom lemegy 10 kilót, 20 kilót, nem érdekel, hogy mennyit megy le a súlyom. Nem a súlyom, nem érdekel a súlyom. Most mennyivel nyomom a széket, nem mindegy. Tehát értetek, nem a súlyom érdekel. Az nagyon tetszetős, meg nagyon, nagyon klassz, meg tök jó egyébként, hogy a kerületem az drasztikusan ment le, majd ezt meg fogom mutatni. Aki elfogadja bizonyítéknak, elfogadja, aki nem is igazán érdekel, ez nekem bizonyíték. De nekem ez kell, hogy az értékeim nagyon klasszak, tehát olyanok, mint egy újszülöttnek. Egyszerűen brutálisak az értékeim, nagyon-nagyon jók. A másik az, hogy a tömeg, tehát szuper, tényleg itt vagyok 45 évesen, szuper értékekkel. Kell lennél több? Nem. Nem leszarok már, bocsánat, ezen kívül minden, de. Mondom, a tömegem az csökkent, az nagyon jó, ez egy kellemes velejárója a dolognak, úgyhogy, meg hát a későbbi problémák kialakulásában is ez nagy gát, hál' Istennek, tehát ez nagyon jó, most jól megfogalmaztam. Tehát ez egy pozitívum, hogy minél később, vagy egyáltalán ne alakuljanak ki problémák, le kell fogyni magyarán. Az, hogy most egy súlyban mennyit jelent, totálisan nem érdekel. Tehát ez is egy hiba, én azt gondolom. Méregetik a súlyukat az emberek. És ha már 1 kiló visszajön, vagy fél kiló visszajön, na hát kész, összefossa magát. Na, és akkor adja abba a diétát. De majd haladok mindjárt tovább. Miért kell megfelelő diétát választani? Nagyon fontos. Mindent nem lehet megvonni a szervezettől. Ez kell. El kell mondani, vagy el kell dönteni azt, hogy mi az, ami fontos, és mi az, ami nem, és annak szemszögéből kell ezt eldönteni, hogy mit szeretnél elérni a diétával.
Az én esetemben, ugye azt elmondtam, hogy az értékeim és azzal a kellemes mellékhatással, hogy a tömegem az csökkent, de hogy az értékeim rendben legyenek, ez fontos. Na most ez nagyon lényeges az, hogy megfelelő diétát választ ki, mert ahogy mondtam, abban a pillanatban, mondom, ez nem tanácsadás, ezek általános, ezek a véleménye, ez a véleményemnek a kifejtése olyan általános formában, ami a témához kapcsolódik. Tehát vágod, ez most nem azt mondom, hogy te ezt csináld, hanem csak mondom, hogy szerintem ez így jó. Nagyon fontos. Semmiféle tanácsadás nincs ebben. Csinálj mindenki úgy, hogy akarja. Én elmondom, én hogy csinálom, meg hogy én mit gondolok erről az egészről, jó? Tehát így kell értelmezni. Tehát ezen múlhat szerintem a diéta sikerének, vagy sikertelenségének tehát ez a nyitja, ez a kulcsa, mert hogy tehát az, hogy megfelelő diétát válasszál, mert hogy abban a pillanatban, hogy a legkisebb úgymond kvázi sikertelenséget, már az, hogy még visszajött fél kiló, vagy mit tudom, megálltál, az egyáltalán nem sikertelenség. Csak az úgy fogja fel általában nagyon sok ember, és abban a pillanatban abba is adja, mert nem jön azonnal az eredmény, vagy mit tudom én, tehát borzasztó, vagy mondom, szépen visszajön, ugye hadd ne utaljak, hogy a Covid milyen diétát csinált, és hogy mi lett a vége. Láthattuk, kétszer annyi feljött. És egyébként most ő is, amennyire tudom, ugyanezt a diétát csinálja a ketogén, de ez most teljesen lényegtelen, mondom, ez nem reklám a ketogénnek egyáltalán, csak ennyit láttam róla a videóban, amit úgymond nyilatkozott, nem nyilatkozott, egy beszélgetésben elmondta, hogy ezt sikeresnek látja. Tehát ezt látja tartósnak, ezt látja jónak. Ennyi, és nagyon hitelesnek hangzott egyébként. És akkor mondanám is, honnan jött az ötlet. Tehát, hogy honnan jött pont a ketogénre az ötlet. A legjobb időben talált rám a ketogén. Itt voltam a legjobban elkeseredve, hogy már nem fogok tudni megfelelő diétát választani magamnak, mert hiszen emlékeztem, hogy ez is 3 évig tartott legutóbb, és hogy végződött, és nagyon jó volt, én nézem a Cibók László videóit, aki ismeri, aki nem, CZ-vel Cibók László, rá lehet keresni YouTube-on, nézem a videóit, ő még abban a korszakban, amikor még azért nem olyan minden nap volt akkor is videó, csak még akkor nem folyott talán kényébbre a témákból, én nagyon-nagyon szerettem, meg ma már annyira nem követem, de mert nem olyan témákról beszél már, ami nekem érdekes, de akkor, amikor kifejezetten a ketogénről hallottam tőle, akkor nagyon jó, hát ugye ő nagyon hiteles, tehát ez ő nagyon hiteles nekem, és ő elmondta, hogy hát ez van, és ott figyeltem fel először arra, hogy pont azokat a dolgokat tudja enni, vagy lehet enni a ketogénbe, ami nekik hússal lehetsz nyugodtan, zsíros ételeket nyugodtan lehetsz. Jó, én már ugye az előző diéták kapcsán leszoktam a zsíros ételekről, tehát itt már olajjal főzés, már minden van, már egy 10-valány éve, tehát itt már olajjal főzünk meg ilyenek, tehát nincs már, sőt, már egy kókuszolaj volt a végén, meg minden, de az olajban sincs szénhidrát, tehát Isten igazából nyugodtan lehet vele főzni, tehát mindegy, tehát most olajjal főzés van megint, de egyébként meg a zsír is megint egy ugyanilyen történet, hogy ugye zsírral pótoljuk, de a zsír az nem pont úgy hasznosul, tehát nagy bajt nem okoz a zsír, de mindegy, de mondom, ezeknek mindérzetek után, gyerekek, én nem akarok belemenni ilyen dolgokba. Én annak idején utána néztem, szándékosan nem akarok belemenni, gyerekek. Ne jön itt nekem a szöveg, hogy én itt táplálkozási tanácsokat adok már, meg én vagyok már itt az izének, gondolom magam, nem. Hanem mindenki szépen utána néz magának. Úgyhogy én ennyit tudok mondani, hogy ugye a ketogénban, ha már megnéztétek, a zsírra pótoljuk, hát most pont mondom, én nem annyira, de ott tehát mondom, hogy én annak egy saját változatát csinálom, de a ketogénban jellemzően ugye zsírra pótolják a bevitt szénhidrátot, és ahhoz nyúl a szervezet, és ahhoz, hogy energiát állítson elő, nem a szénhidráthoz. És a szénhidrát, mivel a szénhidrát nincs, amit bevisznek, akik ketogént csinálnak tisztán, és ezért, hát még ez sem igaz sajnos, tehát megint egy olyan, hogy sajnos nem, ezt akartam mondani, én ezért is változtattam, tehát magam módja, én még annyi szénhidrátot sem viszek be, mint ők, csak ők valamiért ezt elfogadják. Mindegy, ez teljesen mindegy, és mondom, mindenki azt sem, amit akar. Virágozzon, minden virág, hogy szokták mondani. Na,
Tehát a lényeg az, hogy a zsírra pótolja az ember, és akkor így rendben van. Tehát azért mondom, hogy elkezdett ezekről beszélni, ez nekem nagyon szimpatikus volt. És elkezdtem kicsit utánézegetni, és akkor Ripper Feri videókat találtam, aki szintén szerintem, vagy nekem egy hiteles ember ebben a témában legalábbis. És ő is elmondta ezt, hogy így a ketogén, úgy a ketogén, hát nagyon-nagyon sok mindent elmondott, ilyen reggeli tévéműsorokat néztem meg, aztán YouTube-on tőle meg ilyenek, ahol ezeket elmondogatta. De aztán tényleg orba szájba elkezdtem, most már nagyon érdekelt a ketogén, elkezdtem nagyon durván utána nézni, hát gyerekek, napok kérdése volt, hogy én ezt elkezdtem, de nagyon durván. Úgyhogy utána az volt, hát ugye a leglényegesebb pontja az volt, hogy én megbeszélem a párommal, és ez tényleg egy nagyon fontos dolog, hogy a környezeteddel megbeszélt, hogy nincs. Tehát, hogy mi nincs. Nagyon fontos. Tehát a főzésnél baromira oda kell figyelni, hogy mi minden nincs. És nincs kivétel. Tehát nincs kivétel. Én azt gondoltam, hogy úgy csinálom, ez volt a nagy terv, hogy elkezdem. Ugye ezt el is mondták ők is egyébként, hogy van körülbelül egy 2 hetes időszak, meg ez a úgymond kvázi hivatalos, tehát ezt olvasod róla mindenhol. Van egy 2 hetes időszak, amikor még lehet olyan, hogy kicsit émelyegsz, meg kicsit úgy szédülgetsz, meg mit tudom én, tehát amíg a szervezeted átáll ugye a ketontermelés nézetek, utána még egyszer mondom, amíg erre átállt a szervezeted. Hát megmondom őszintén, én egyiket se tapasztaltam. Nem volt különösebb rosszul-lét, különösebb émegés, nem volt különösebb szédülés, semmi ilyesmi nem volt. Viszont könnyen ment, nagyon könnyen ment. És éppen ezért 2 hónapot le is nyomtam nagyon durván. Eleve azt terveztem, hogy egy időszakot nyomok nagyon durván, valamennyit. Tehát én ezt így terveztem el magamban, mondom, meg én magamban rögtön átalakítottam. Ahogy olvastam, meg utána néztem a ketogén diétának, a Ripper Feritől, ahogy a Lacitól, amiket mondtak, vagy olvasgattam, én már ezt rögtön magamban fordítottam, hogy ezt én hogy fogom csinálni. És nagyon durván nyomtam le 2 hónapot. A november-decembert, a tavaly november-decembert nagyon durván nyomtam le, gyerekek. Eszméletlenül durván nyomtam le, nagyon betartva. A napi szénhidrát adagom az 4 olyan amerikai típusú kenyér volt, ez a 4-szögletes, amiben viszonylag kevés a szénhidrát, és lehetőleg ugye nem szimpla búzából, vagy nem finomított lisztből volt a történet, vagy van a történet, mert ugye mai napig azt hiszem, de ebből csak 4 szelet, és kifújt. Ez volt a napi szénhidrát. Tehát amit rákentem, az sajt volt általában, ömlesztett sajt, amiben nincs szénhidrát, és 1 szelet, vagy 2 szelet, attól függően mennyire voltam reggelre éhes, bármilyen felvágott. Na most én már erre adok jó pár éve, hogy ez lehetőleg valamilyen sonkaféle legyen, tehát semmiképp sem parizer, meg ilyen moslékok, hanem meg szemét hulladék, gyakorlatilag ipari hulladék. Tudom, hogy a sonka se jaj, de nagy vasszizzasz, de láthatóan benne van a hús, tehát ez borzasztóan fontos, tehát nekem ez azért lényeges. Tehát azért mondom, hogy valamilyen sonkaféle, tarja, valamilyen húsféle legyen mindenképpen, tehát minőségi hús legyen, és én erre nagyon adok. Tehát ez mai napig így van. Na most, hát meg is mutatom akkor, srácok, meg is mutatom ebben a fázisban, a videónak ebben a fázisában, akkor megmutatom, hova jutottam el 2 hónap alatt. Nem tudom, mennyire fog ez videón átjönni, de azt szokták mondani, hogy az öv, a nadrágszíj, az nem hazudik, igaz? Na, akkor most megmutatnám a nadrágszíjat, megmutatnám nektek, hogy 2 hónap alatt hova jutottam el. Ez nem hazudik. Ez nem hazudik, hát össze van göngyölve nyilván, így laktam el. Ezt ugye nem hordom már, ezt a nadrágszíjat, mert már eléggé azért kopott meg minden. Ezt nektek raktam el, hogy majd ha a videót megcsinálom, meg tudjam nektek mutatni. Egyáltalán nincs kizárva, hogy el fogom rakni emlékbe. Nem vagyok egy ilyen típus egyébként, én nem vagyok ilyen lelkis típus, de nincs kizárva, hogy el fogom rakni emlékbe, amiatt, hogy emlékezzek rá. Tehát, hogy emlékezzek arra, hogy ezt nem lehet abba hagyni, vagy nem szabad abba hagyni, de szerintem ezzel nem lesz gond. Tehát ez már olyan szintű elhatározás, hogy ez nem, tehát ez nem jelenthet gondot. Hát nézzétek, ebben már van mindenféle lyukaszgatás saját lyukasztóval, meg ezzel-azzal. Most ne arra figyeljetek, jó, hanem nézzétek meg, hogy
hogy hol van a legelső jel. Na, megpróbálom úgy tartani, hogy csillagjam. Na most ez egy ekkora szíj. Hát ugye, hogy most ez mennyit fogok tudni ebben a kis képben úgymond megmutatni, ráadásul a fókusz, ez teljesen érthetetlen módon, gyerekek, ez egy brutális kamera. És teljesen, hát ugye, hát kevés a fény. Igazából én gént használok most is, erősítést, már csak arra kell rájönni, hogy hova tegyem. De olyan jól sikerült tartani, most miért nem sikerül? Nem tudom, látjátok-e, itt van alul az első. És nézzétek meg, hol van az utolsó. Tehát egész itt fönn. És ide teszem nagyjából a fejemhez, srácok. Hát itt van a legutolsó, de ne nagyzoljunk azért. Mindegyiknél van, egyébként mindegyiknél van. Ha csak ezt nézzük is, ha csak ezt nézzük is, csak így, hogy a fejemhez teszem, hogy ez körülbelül ekkora fogyást jelent. Jó lenne, ebből látnátok is valamit. Tehát ekkora fogyás jelent, látjátok a rovátkákat? Tehát azért ez tisztán látszik, és látható, hogy még itt is van. És hát ez most nem lesz annyira látványos így videóban. Ez akkor látványos, mikor a valóságban megmutatom, hogy mekkora az átmérője, mekkora az övnek az átmérője. Hát ez majd egyébként 21.9-es videó lesz megint, tehát bele fog férni, csak már megint nem jó irányba nyomom. Ez így videóban nem lesz annyira látványos, de az benne a poén, hogy ennek az övnek a vége már el van vágva. El van vágva a vége, mert amikor már fogytam, akkor borzasztóan zavart, hogy innentől, tehát valahol láttátok, itt van, hogy innentől már majdnem hátul végződött az övnek a vége, srácok. Tehát annyira zavart, és hát nézzétek meg, hát mondom, ez így videóban egyáltalán nem látványos, de ezt így most a gyakorlatban tehát így látnátok élőben. Így tudom nektek megmutatni, hogy ez ekkora volt. Szóval ez azért nem kevés. Ez azért nem kevés. Jó, videóban tényleg nem annyira látványos a dolog, tehát ekkora az öv. Most így tudom maximum megmutatni nektek, hogy ekkora az öv. Tehát, hogy húzom, és mindig nincs, ez egy bazi nagy öv. Tehát 1 méter 20 valamennyi, vagy 40, én már nem is tudom, ami brutális, gyerekek. Tehát mikor le lettem annól mérve, akkora volt a kerületem. Most meg nem mondom, mennyi a kerületem, de az övem az most valahol szerintem nagyjából itt van az övemnek a vége, vagy még ott se. Tehát még ettől is fogytam valamennyit, tehát valahol itt van az övemnek a vége. Tehát egy olyan övet tudtam venni, ami már konfekció méret. Tehát ez gyakorlatilag mondhatni, hogy nem konfekció méret, tehát konfekció méret nyilván, de abból a legbrutálisabban létezik. Tehát ez a legnagyobb öv, amit kaptok. Tehát úgy tudjátok megnézni, hogyha egyszer olyan helyen jártok, a lövek vannak kirakva, de ilyen, tehát olyan helyen, tehát C-undá óriás részleg, meg ilyenek, tehát nem a szimpla konfekció, ott hiába nézitek. Ázsia Center, stb., ahol nagyon nagy választékban vannak övek, és nagyon nagy méretek is. Ott nézzétek meg a legnagyobb övet, ez az a méret. Tehát ez az a méret volt. Most pedig meg tudtam venni a konfekció övet, és tökéletes. Tehát körülbelül másik, harmadik lyukában hordom nagyjából az övet. Tehát. És nyilvánvalóan annak megfelelően variálom, én nekem nagyon olyan, mint a szivacs egyébként a hasam, tehát a nap végén, a nap elején nagyon sokat számít, tehát reggel leesik róla magatja, és akkor ez délutánra, nap végére pedig azért konszolidálódik, ami ugye egyértelműen, nekem nagyon komoly műszer ez, a hasam szénhidrát bevitel tekintetében, tehát én ezzel nagyon szerencsés vagyok, ha úgy vesszük. Tehát gyakorlatilag szerencsés vagyok a szerencsétlenségben, ugye, mert ugye a szerencsétlenség az, hogy hát sajnos ugye így hízom a szénhidráttól, de ugyanakkor le kell csúsznom, srácok, hogy beleférek a 21.9-es képbe majd, már látom, hogy így nem leszek benne. Tehát tehát emiatt fogynom kell, de ha már fogynom kell, akkor ez egy nagyon jó műszer, és nem kell méregetnem semmit, meg mit tudom én, ahhoz, hogy lássam, hogy most sok szénhidrát ment be. És akkor itt szeretném elmondani, hogy mi a kis változtatás. Tehát 2 hónapig ment a nagyon durva belehúzás, így, ahogy mondom, 4 kis kenyér, stb. Kész. Ennyi volt a szénhidrát. Semmilyen más szénhidrát, srácok, de semmi.
húspanír sem. Semmi, amennyire emlékszem, semmi. Tehát nagyon durva, mert az, hogy krumpli, rizs, tészta teljesen elfejtve. Minden. Tehát köret nélkül, illetve zöldségköret lehetett maximum, sült zöldség, földt zöldség, brokkoli, ilyenek. Tehát az lehetett maximum. Hát a répa is már olyan, hogy necces, de nyugodtan az azért még belefér, de ugye cukorral vigyázni kell, tehát nagyon finoman, nagyon finoman. És így csináltam. És a 2 hónap után valamilyen szinten behúztam a kéziféket, mert azt mondtam, hogy, és látjátok, ez az, ami nagyon fontos. Én azt mondtam, hogy ugye nyilvánvalóan, hogyha ezt én így csinálom tovább, ennyire drasztikusan, akkor ott gondok lesznek olyan téren, hogy abba fogom hagyni. Tehát akkor lesz egy olyan, hogy de jó, elértem, de fasza, lemegy teljesen, jaj, de jó, és abba fogom hagyni. Ez gond. Tehát mértékletességet kell én azt gondolom tartani, és ilyen téren is, igen, egyébként, tehát a mennyiségekről is odafigyeltem a 2 hónapban, de olyan téren is oda kell figyelni mértékletességre, hogy ezt se vigyük túlzásba. Tehát egy idő után be kellett húznom a kéziféket, és azt mondanom magamból, hogy nyugi van, most akkor tartunk egy hosszabb időszakot, amikor ezt szinten tartjuk. Tehát a szénhidrátbevitel annyiban módosult, hogy délután már esetleg megeszek 2 szert kenyeret ahhoz, amit eszek, de még mindig húsféle, vagy valami ilyesmi a délutáni, tehát nagyon fontos. Tészta az csak a durum tészta, és ami ilyenkor nyugodtan mehet, vagy akár reggelire, hétvégére, tojás mindenféle formában, nincs benne szénhidrát, különböző tejtermékek mehetnek. Ugye ott a laktózzal kell vigyázni, de egyébként különösebben szénhidrát az nem játszik a tejtermékekben, tehát nyugodtan sajtot is lehet enni, és minden ilyesmi nyugodtan mehet. Tehát itt sincs probléma. Tehát azért mondom, hogy ezeket is lehet enni. Sőt, azt megcsinálom nagyon sokszor mai napig, hogy amikor kenyeret ennék délután, akkor nem kenyeret eszek, hanem sajtot vágok, fölszelem, mint a kenyeret, ha kell, akár rá lehet tenni, megcsinálom kis szendvicsnek, vagy valami, és akkor úgy eszem, mint hogyha kenyér lenne. Hát ugye Cibók László mondta, hogy például ezeket a pufikat, tehát ezeket a kukoricapelyheket, itt most ugye érdekes lehet, hogy hát kukoricát, abban nagyon sok a szénhidrát, ez így is van. Ebbe sem kevés a szénhidrát, meg lehet nézni, ja igen, a táblázatokra nagyon kell figyelni, a 100 g-os táblázatokra. A kukoricapejnél például az a helyzet, hogy igen, ha megnézed valami 50 g a szénhidrát benne, hújjújjúj, hát igen, 100 g-jában. Csak azt is nézd meg, hogy 50-75 g van egy teljes tasakban. Tehát érted? Tehát nem fogod megenni a teljes tasakot, hanem abból valamennyit rákcsász, lehet nasizni egészen nyugodtan belőle, azért, mert nagyon soknak tűnik, de levegővel van tele. A 80-90% a levegő. Ez nagyon fontos, buborékokat eszel gyakorlatilag, de úgy érzed, hogy mégis ettél valamit, eltelsz valamilyen szinten, meg ugye meg is dagad benned valamilyen szinten, és a gyomorsavadat felvitatja, tehát nagyon jó, mert a savtermelést is, hát nem csökkent ugyan a savtermelést, de felítatja, és ez nagyon jó, felszívja a gyomorsavat, és egy kellemesebb komfortérzet és éhségérzet az múlik tőle, stb. Miatt. Estére is, hogyha például a gyomorsavam egy kicsit úgy érzem, hogy nincsen, bekapok 2-3 ilyen pufit, és tök oké minden, úgyhogy frankon működik ez a dolog. Na, úgyhogy az is egy jó, ő szendvicsnek is azt használja, tehát arra teszi a felvágottat, meg stb. Tök jó, mondom, becsapodva a szervezetedet, isteni. Erre is ki fogok majd térni a későbbiekben, majd fogok erről is beszélni későbbi videóban, hogy hogyan tudod becsapni a szervezetedet úgy, hogy ez nem csak arról szól, hogy hát úristen, mennyi szénhidrát van benne, hogy az előbb mondtam, például ez egy ilyen, hogy de meg kell nézni azt, hogy mennyit eszel belőle. És ha annyit nem bírsz megenni belőle, hát most egy tasakkal benyomsz, akkor persze, de akkor könyörgöm, hát azért álljunk már meg egy emberi szóra, hát most értitek, hát az abász, mint az állat, akkor most felejtsd el az egészet, hát ez nem így működik. Tehát nem szabad egy tasakkal megenni, de még ha egy tasakkal meg is eszel, még az a 25 g se fog kihajtani a világból, ha mondjuk egy 50 g-os tasakkal megeszel, de nem eszel meg, nyilvánvalóan egy kis nasi beleférkező egy csokolam. Tehát a belefér fogalmáról is fogok beszélni, nagyon sokan ott rontják el a diétát, meg ott csesznek ki magukkal, amikor azt mondják, hogy belefér. Hát van, aki, hát gyerekek, csak, de jó, nem, ezt tényleg meghagyom, mert bele is írtam a vázatomba, úgyhogy biztosan nem fogom elfelejteni megmondani, vagy elmondani nektek, úgyhogy ezt tényleg meghagyom a következő videóra, hogy majd akkor fogok erről beszélni, mert
egy jó kis sztorim ezzel kapcsolatban, hát nekem kerekre nyílt a szemem, amikor ezt megláttam, meg megtapasztaltam. Úgyhogy lehet a Facebookot jól is használni, tehát lehet úgy is használni, hogy egy képet kapjál az emberekről, hogy hogyan gondolkodnak, nagy mennyiség, tehát nagy tömegű képet, tehát amit egyébként nem kaphatnám, nem beszélhetsz egyszerre 1000 emberrel, meg több ezer emberrel, meg 10 000 emberrel. Facebookon ezt meg lehet tenni, úgyhogy ez például erre nagyon jó a Facebook. Úgyhogy annak hülyeség, aki nem ilyenekre használja, vagy nem használja semmire, vagy azt gondolja, hogy ez hülyeség, és nem akarja használni. Nagyjából akkor ennyi volt. Remélem, egy kicsit így kedvet csináltam ehhez a témához nektek, és ha valaki bele akar vágni, nézzen alaposan utána, de egyébként ezt el fogom majd későbbi videókban is mondani, de most, ha csak ezt látja valaki, annak is azt tudom mondani, hogy nézzen alaposan utána. Én nem vagyok szakember, én azért direkt próbálom is kerülni ezeket a dolgokat, hogy minél kevesebb olyat mondjak nektek, aminek magatok is utána tudtok nézni, inkább saját tapasztalatok. Úgyhogy ezek lesznek a későbbiekben is, meg ahogy én látom, meg én gondolom a dolgokat ezekkel kapcsolatban. Aztán hát ha bennetek is beindít valamit, mint nekem a Cibóklászló videó, Ripper felé videók, hát ha beindít bennetek is valamit, és akkor hát ha valamit segít, hogy elinduljatok egyfajta úton, vagy könnyebben fogtok már aztán infókat is rákeresni, hogyha egy legalább keresőszót említek nektek, aminek utána tudtok nézni. Úgyhogy ez mondjuk rossz lehet a dologban. Jó, hát akkor a következő videóig, srácok. Szávasztok!